Egy bajorországi, magyarországi felmenőkkel nem rendelkező német írót, forgatókönyvírót, bizonyos Udo Pörskét erősen megfogta mind racionálisan, mind érzelmileg az a 6 év, amit Bonyhádon a 7 évig dolgozó pedagógus felesége mellett itt eltöltött. A 300 éves magyar-német együttélés hozadéka a két nép számára, kultúrájának egyesülése, egymásba olvadása, a magyarországi németeknek, az ungárdajcséknek ebben betöltött misszió szerepe. Mint filmesben fölvetődött, meg kellene, be kellene mutatni ezt a benszülött németeknek, a magafajtáknak, akik erről keveset tudnak, de mindenkinek, aki e téma iránt érdeklődik és megérinthet a nagyvilágban. A rendező talán dokumentumfilmben gondolkodik, először ilyet már egyet készített a magyarországi németek kitelepítésének viszontagságairól Heimatlos címmel. Ám a magyarországi itt tartózkodás alatt megismerkedett a bonyhádi német nemzetiség karizmatikus alakjával, Heim Antal nével, Lizi nénével. Ez a kapcsolat olyan hatással és intellektuális, illetve érzelmi töltettel bírt számára, hogy gyorsan elhatározta, Lizi néni életének bemutatásával, fókuszálva az érzelmekre, az ő portréján keresztül viszi filmre a témát. Dobozban, pontosabban DVD-n van már az alkotás, és természetesen a bonyhádi közönség az első között láthatta, amikor a minap megtörtént a vetítés a helybéli Vörös Martin művelődési házban, természetesen Heim Antalné Lizi néni jelenlétében. A németek és a magyarok közötti félutat ez a magyarországi németség jelképesítette számomra. Az itt töltött évek eléggé gyorsan megélelték bennem ennek a filmnek az elkészítését. Ez a film olyan vegyes felvágottként, ha szabad ezt a kifejezést használom, mutatja a két nép 3 évszázados együttélését. Mindez az újabb generáció érkezésével egyre jobban eltűnőben van. Ki tudja, hogy 5-10 év múlva egy ilyen portréfilmet el lehet-e majd készíteni. Nem biztos, hogy portré műfajban dolgozta volna föl a témát a német rendező, ha nem ismeri meg a főszereplőt, Heim Antalnét, Lizi nénit, aki, mint mondja, lenyűgöző hatást gyakorolt rá bonyhádi tartózkodása alatt. Ilyenben még nem volt részem eddigi pályafutásom során, mint a legközvetlenebb rokona, egyenesen a gyereke lettem volna. Több napra is befogadott a házába. Nem mindenkivel tud így működni egy portréfilm elkészítése. Hát ezért is ő egy igazi kincs volt nekem végig a forgatás alatt. A Lizi című valamivel több mint 1 órás portréfilm DVD-re került, a médiumokban, a világhálón a későbbiek során sem lesz látható. A nyilvános vetítések mellett több nemzetközi filmfesztiválra elviszik, benevezik, nem csak Európában, hanem akár Ausztráliában is. Mivel a film a nemzeti kisebbségeknek a többséggel való példás együttműködésére is rávilágít, terjesztésének, vetítésének valójában nincsenek határkorlátai.